Mindenkinek van kedvenc receptje, amihez szívesen nyúl, ha hirtelen össze kell dobni valamit. Az enyém ez. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma egy nagyon egyszerű receptet fogok mutatni, ami lepipálja a pékségben kapható verziókat. 330 ml langyos sört egy tálba öntünk. Ebbe mehet egy evőkanál méz vagy barna cukor, és egy csomag, tehát 7 g szárított élesztő. A csavar ebben a receptben, hogy a liszt nincs pontosan kimérve, annyit kell hozzáadni, amennyitől puha és könnyen gyúrható lesz a tészta, de kezdésnek 300 g megteszi. Adunk hozzá egy kis kanál sót is, majd elkeverjük. Ha már a kanállal nem lehet tovább keverni, akkor kézzel elkezdjük összegyúrni, és hogyha kell, akkor adunk még hozzá lisztet. Ha késznek érezzük, akkor kelesztés nélkül ennyien lisztezett felületen kissé kilapítjuk, majd 8 felé vágjuk. Hurkákat sodrunk belőlük és kissé kilapítjuk, majd egy félbevágott virsli köré tekerjük. Nem baj, ha nem takarja mindenhol a tészta, de a végeinél csippentsük össze, hogy ne essenek szét főzés közben. Egy nagyobb lábasban forraljunk vizet, és tegyünk bele 4-5 evőkanál szódabikarbónát. Ha elkeveredett, dobjuk bele a tekercseket, és főzzük nagyjából 1 percig. Ha leragadnának a lábas aljára, csak mozgassuk meg őket kissé. Ha letelt az 1 perc, egy szűrővel szedjük ki a vízből a tekercseket, és tegyük egy sütőpapírral bélelt tepsire, a sütőt pedig melegítsük elő 230 fokra alsó-felső sütéssel. Kenjük le a tekercseket egy felvert tojással, és szórjuk meg őket szezámmaggal. Ha forró a sütő, mehetnek is be a tekercsek, és 10-15 perc alatt aranybarnára sütjük őket. Ezután már csak meg kell várni, hogy kissé kihűljenek, aztán ehetjük is, de csak óvatosan, nálunk függőséget okoztak. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!